Na sziasztok! Ahogy ígértem, itt is vagyok a következő videóval. Az előző videóban kiégetett a fény, most próbáltam kicsit javítani rajta. Szóval hoztam nektek egy reggelit, egy ebédet és egy vacsorát. Menjünk le edzeni, aztán irány a konyha. Nézzük is az első receptet. Ehhez szükség lesz 2 egész tojásra, sóra és borsra, amit ismét kifelejtettem, majd a tojásokat kevert fel. Itt elmondhatnám, hogy miért jó tápanyagforrás a tojás, de szerintem senkit se érdekel. Adj hozzá 5 g utűfőmaghéjat. Ahogy Bandi mondaná, jöhet a kutyi-mutyi. Vegyél elő egy faszakis serpenyőt, kézrátétellel ellenőrizd, hogy elég melege, fújj le egy kis olívaolajjal, és mehet bele a tojás. Tömd be a lyukakat, süsd egy kicsit a másik oldalt, és kész is. Jöhet a tálalás. Kent meg zéró joghurttal, mehet rá a csirke vagy pulykamásonka, és egy pici reszelt sajt. Na meg a light majonéz. Egy kis zöldséggel még feldobhatod. A következő recepthez szükség lesz pulyka darált húsra, reszelt cukinire, zéró joghurtra, paradicsompürére, light sajtra és bolonyai fűszerkeverékre. Kelleni fog egy fazék, mehet bele a darált hús, ez még egy kicsit fagyos volt, de majd kiolvad. Mehet rá a só, a fokhagyma granulátum és a bors, amit később adtam hozzá. Majd felöntöm vízzel. Készre főzöm. Hozzáadom a bolonyai fűszerkeveréket, elkeverem, majd felöntöm vízzel, kicsit összefőzöm, majd mehet rá a paradicsompüré. Adok hozzá egy olaszos fűszerkeveréket, és kész is. A joghurtot kikeverem egy kis sóval és vízzel. A cukinit miután lereszelted, ne felejtsd el lesózni, majd kinyomkodni a vizet. Első réteg mehet a cukini, majd a bolonyai ragú, majd a joghurt. Ezt ismételd meg, és a tetejére a sajtot. Rakd be sütni kb. 200 fokon 20 percre, és már kész is. Jöhet az utolsó recept. Ehhez kelleni fog light cottage cheese, valamilyen bugyós gyümölcs, málna, áfonya, eper vagy ribizli. A cottage cheese beleteszed egy tálba, mehet rá a gyümölcs, majd az édesítőszer, és kész is. A kazein tartalma miatt egy tökéletes vacsora ötlet. Köszönjük, hogy végignézted ezt a videót, ha tetszett, akkor ne felejts el feliratkozni, kommentbe írd meg, hogy milyen receptek érdekelnének, szálkásító, tömegnövelő, vagy esetleg vegán. Na ciao.